Olivérnek köszönhetjük, hogy itt lehetünk. Ott a szatír! Futás! Nyaralni? Hát elkezdődött az év. Olivér, te is a bokorból jöttél. Jari, ne kezdjed megint! És mi van veled a Paulával? És ehhez a körepetáláshoz miért kellett? Répa, uborka és a társai. Szerintem meg ebből komoly ügyet kell csinálni, Krisztus. Barátom van.